Körülbelül 2 héttel ezelőtt tudhattuk meg László Tamástól, a 15. kerület teljhatalmú Fidesz vezérétől azt, hogy felszámolja azt a világot, ami eddig uralta a kerületet, magyarul megszünteti az urambátyám világot, és megpróbálja másképp működtetni a kerületet. A 15. kerületi LMP szervezete érdekes információkra akadt a Palota Holding kerületi vagyonkezelőnek a honlapján. Nevezetesen, hogy Dárdai Árpádné egyéni mandátumot szerzett fideszes képviselő fia, a jogi osztályon munkát kapott, közpénzből végez munkát. Ez azért is érdekes, hiszen ő körülbelül 2 éve a felügyelőbizottságnak az elnöke, és ez különböző törvényességi kérdéseket vet fel, nevezetesen, hogy lehet-e a közpénzből fizetett alkalmazott ugyanannak a cégnek a felügyelőbizottsági tagja vagy elnöke is. Természetesen nem akartunk senkit vádolni, ezért a jegyzőhöz fordultunk írásbeli kérdéssel, azonban teljesen kitérő választ kaptunk. Úgy érezzük, hogy kötelességünk utána nézni annak, hogy ez a 2 dolog működhet-e együtt, vagy pedig fel kell szólítanunk Dárdai Árpádné fiát, hogy mondjon le valamelyik pozíciójáról. Mi a véleménye arról, hogy jelen pillanatban az itteni önkormányzati képviselőnek a fia egy közpénzből működtetett cégnél kapott felügyelőbizottsági állást is, és munkahelyet is, hogy ön szerint ez egy korrekt eljárása? Én nem vagyok idevaló, én csak idejöttem, tehát én is itt dolgozom, de maga az eset, én azt gondolom, hogy egy kicsit sérti az etikát. Én azt gondolom, hogy mindenképpen először a jogi dolgokat kellene megnézni, tehát hogy milyen jogi lépéseket lehet ezzel ellen tenni. Azt nem mondom, hogy menjenek ki az utcára, és már pedig csinálják ezt. Viszont nyilván, hogy lehetne akár újságcikket, akár riportokat, aki jobban ért ezekhez a dolgokhoz, akár jogilag, akár. Én csak elmondom a saját véleményemet. Persze, én is annyit tudok tenni. Igen, és hát ez, hogy igazából meg kellene ezt nézni, hogy ugye tudjuk, hogy ez jogilag és etikailag ez úgy sérti az embert, és az, hogy riportot készíteni, vagy akár újságcikket, és akkor az embereket megkérdezni, hogy mi a véleménye, és ezt aztán tálalni. Figyelbe véve az országot, ez bármi előfordulhat szerintem, tehát persze felháborító, de túl sok mindent nem lehet eltenni, gondolom. Nem tartom korrekt. Ugye? Szerintem nem korrekt dolog, de nem hiszem, hogy számítana a véleményem ebben a témában. Miért gondolod? Miért? Azért vagyunk itt. Ja, értem. Nem hiszem, hogy bárkinek számítana a véleménye, legalábbis így az itt lévők közül. Ha mi is ott lennénk vele, akkor lehet, hogy számítana, és mi azt mondanánk neki, hogy ez szerintem nem jó dolog, meg ez nagyon feltűnő lesz, de innen szerintem mi nem tudunk ezen változtatni. Jó. Én azért azt gondolom, hogy mi azért vagyunk itt legalábbis, hogy próbáljunk ezen változtatni. Én köszönöm, hogy elmondtad a véleményedet. Rendben, örülök neki, hogy azért próbálkoztok, tehát már ez is valami. Hallhattuk át a lakosság véleményét az ügyben. Számunkra egyértelműen kiderült, hogy jogilag, erkölcsileg és minden szempontból egy kellemetlen üggyel állunk szembe. Ami kérdésként felmerül, és úgy érezzük, hogy ezt tovább kell boncolnunk, hogy az adott képviselő, aki egy ilyen ügybe keveredik, milyen szinten kell, hogy elköteleződjön a polgármester mellett szavazatilag, és hogy ez milyen hatással van a kerület általános életére. Úgy gondoljuk, hogy minden eszközzel ezt föl kell derítenünk. A jegyzőnél már kopogtattunk, nem kaptunk választ, folytatjuk ennek az ügynek a felderítését a polgármester úrnál.